Hogyan adnád át mondjuk nekem nagy szeretettel azt, hogy sejtszintű vitalitás? Ebben köszönöm azt is, hogyha adsz egy helyzetképet, hogy ma mi a magyar valóság, tehát hogy hogyan is állunk, mert az biztos, hogy sokan érzik, hogy fáradtak, enerváltak, nem nincsenek erejük teljébe, tehát nem az a vitális energi, de mi van a hátterében ennek az egésznek? Az, hogy mennyire tud egy sejt kellőképpen energiát felszabadítani a saját maga működéséhez, az nagy részt ugye attól függ, hogy milyen életmódot folytatunk. Hiszen egy sejt eleve abból tud ugye felépülni, meg energiát nyerni, amit megeszünk. Tehát ugye a bevitt táplálékokból, amelyeket ugye az emésztőrendszeren keresztül lebont apró kis molekuláira, felszívódik, bekül a véráramba, a véráram útján eljut a sejtekhez, majd utána bejutva a sejtekbe elégnek és átalakulnak energiával. Tehát mi mindig azt szoktuk javasolni, mielőtt még bárkinek arról beszélünk, hogy a táplálkozását állítsuk be, hogy legyen az alvásában egy megfelelő kialakított pozitív szokásmechanizmus, tehát lehetőleg mindig ugyanabban az időben feküdjön le nagyjából, és lehetőleg mindig ugyanabban az időben keljen fel, és soha ne az alvás időn spóroljon, hanem aludja ki azt a mennyiségű óraidőt, amire szüksége van a szervezetének az, hogy feltöltődjön. Minden olyan élelmiszert érdemes kerülni, ami feldolgozott. Na most ezen belül azért vannak taposóaknák, amit még jobban érdemes odafigyelni, hogy lehetőleg ne tartalmazzon az adott élelmiszer. Ugye nem mindig tudunk elkerülni azt, hogy feldolgozott élelmiszert ne fogyasszunk. Tehát ami ne legyen benne feltétlenül, az a finomított cukor, finomított fehérliszt, fehérrizs, koffein, alkohol, lehetőleg minél alacsonyabb legyen a gluténtartalma, állati eredetű tej és tejtermék, ízfokozó, tartósítószer, adalékanyag, magas fitinsav tartalmú gabonafélék, hüvelyesek, amelyek megkötik az ásványokat és nem engedik felszívódni, illetve amire nagyon-nagyon fontos figyelni, és itt nagyon könnyű elcsúszni ebbe a dologba, az az omega 3-6 zsírsav aránybevitel. Szeretettel üdvözöllek titeket, ez a Teremtsd újra önmagad beszélgetés sorozat következő epizódja. Itt van velem nagyon kedves barátom Szántai Zsolt, aki a Bodyworks-nek az alapítója. Hogy mit is jelent ez, ezt majd mindjárt kifejti bővebben. Egy dolog biztos, hogy rengeteg aha élményre számíthattok, legfőképpen saját magatokat illetően. Zsolt, köszönöm, hogy itt vagy velünk. Köszönöm szépen a meghívást, sok szeretettel köszöntök mindenkit. Hogy is született ez a Bodyworks, mit takar, mert ugye ez egy ilyen szóösszetétel, amit ti Encivel, a pároddal alkottatok. Kérlek, hozd meg velünk, hogy mit is takar ez. Ugye a Bodyworks az egy angol szó összetétel. A body az a test, a works az pedig ugye az ébredést jelent, és akkor ebből lett egy mozaik szó. Azért ezt a mozaik szót használtuk, mert alapvetően ugye azt tapasztaltuk, hogy amikor arról beszélünk, hogy egészség vagy egészséges életmód, akkor az emberek ezt nagyon a fizikai síkról próbálják megközelíteni. Tehát legtöbb embernek ugye az van a fejében, hogy akkor el kell menni sportolni, edzeni kell, aztán esetleg eljutnak arra a szintre, hogy akkor oda kell figyelni a táplálkozásra is, és nagyon sokan elfelejtenek arról gondolkodni, vagy beszélni, vagy egyáltalán alkalmazni a gyakorlatban, hogy alapvetően minden a gondolatainkon és az érzelmeinken múlik. Tehát nem csak a testi, a fizikai síkon. Így van, hanem test, lélek, szellem hármas egysége. Amikor először hallottam tőled egy előadást, akkor beszéltél arról, és engem ez ragadott meg a legjobban, hogy mennyire nem vagyunk egyformák. És akkor arról beszéltél, hogy csak gondoljunk bele, hogyha egy dízel autóba benzint tankolnánk, vagy fordítva, akkor ennek milyen súlyos következményei lettek, hogy levezetted a te személyes utadat, hogy még annak idején, amikor személyedzőként dolgoztál, és nagyon testtudatos voltál, te magad is odafigyeltél ezekre a dolgokra, akkor utána az edzetjeidnek is ugyanezeket a módszereket ajánlottad, de majd te hozzáteszed mindjárt a magad részét, főleg amiatt, hogy most már ez még 5.0-nál jársz körülbelül, mert ez még a Bodyworks gyermeklétnél vagy születésénél volt az ide, és most már sokkal inkább az arányokat is köszönöm, hogy megosztod majd, hogy itt, amire utaltál a test, lélek, szellem hármasában, hogyan érdemes odafigyelni a fizikai síkra, itt most gondolok a mozgás étkezés, amit felvetettél, zárójelben mondom már most, hogy az alvás fontosság, amit te is rengeteget hangsúlyozol, zárójelben zárva, és a többi összetevőt is megvizsgálva. Most egyszerre sokat akartam kérdezni, tehát menjünk oda-vissza, hogy ez a benzin, gázolaj példa, ez hogy is ülepedik le most benned, jelen gondolkodásod szerint, mert én ezt most már szerintem meg a 10 éve hallottam tőled, és a másik része az pedig, hogyha majd itt elindulunk abba az irányba, itt a Teremtsd újra önmagad jegyében, hogy akkor mennyire nem csak a fizikai síkról kell gondolkodnunk.
Hát ugye alapvető szempont az, hogy ténylegesen nem vagyunk egyformák, és ezt én személyesen úgy tapasztaltam meg, hogy amikor még több mint 10 évvel ezelőtt személyedzőként dolgoztam, és nagyon sokan megkerestek, hogy a fizikai aktivitás mellett ugye a személyedzés keretén belül adjak útmutatást abban is, hogy hogyan étkezzenek így a hétköznapokban, és engem is nagyon érdekelt ez a téma, mert tudtam azt, hogy a jó teljesítmény, a jó forma érdekében ennek óriási jelentősége van, és rengeteg szakkönyvet elolvastam, rengeteg módszert kipróbáltam, és úgy összegyúrtam saját kútfőből akkori tudásom szerint egy speciális diétát, amit magamon leteszteltem, és nekem nagyon jó eredményeket hozott, nagyon jól működött, és akkor utána ezt bátran ajánlottam a tanítványaimnak is, hogy akkor ezt próbáljátok ki, hát itt a tuti megoldás. Hiszen nálad működött. Hiszen nálam ugye hozta az eredményt. És hát volt olyan eset, akinél ténylegesen bevált, és jól érezte magát tőle, fogyott tőle, jobb volt a teljesítőképessége, de volt olyan is, aki például 5 kilót hízott egy hónap alatt ettől a diétától zsírban, és nem csak szegényként még rosszabb testösszetétellel bírt, hanem mondta, hogy egyszerűen mentálisan is sokkal dekoncentráltabb, az arcán különböző kelések, pattanások jöttek ki, tehát látszott az, hogy ez az irány a táplálkozásban, ez teljes mértékben kapufa az ő esetébe. És akkor megfogadtam, hogy senkinek nem mondok semmilyen ajánlást, tanácsot egészen addig, amíg meg nem találom, hogy mi van ennek a hátterében, és akkor utána kezdtem el kutatni, és az élet meg ugye hozta is a lehetőséget. Tehát abban a pillanatban jött egy felismerés, és ezzel a felismeréssel egyben jött egy alázat is, hogy hoppá, hát ez korán sem úgy van. Mennyivel komplexebb ez, mint ahogy azt én gondolom. Akkor onnantól kezdve ugye ez az érzet, ez kiment az univerzumba, és az univerzum erre reagált, és nagyon érdekes véletlenek sorozatán keresztül, amit ugye tudjuk, hogy nincsenek, hozott egy olyan lehetőséget, ami megismertetett velem egy olyan módszert, aminek pont az volt a lényege, hogy nem vagyunk egyformák a táplálkozási igényeinkben, és hogy lehet feltérképezni azokat a tényezőket, faktorokat, ami meghatározza azt, hogy kinek milyen az úgynevezett epigenetikai beállítottsága. És ennek tükrében, hogyha ezzel párhuzamosan, összhangban éli az életét, mert ugye ez nem csak táplálkozásról szól, akkor sokkal vitálisabb, sokkal magasabb energiaszinttel tud bírni, sokkal egészségesebb lesz, illetve hát a teste is ugyanis nem utolsó sorban felvesz egy optimális formát. Hozzunk be még egy fogalmat ide, kérlek, de csak a teljesen legértetőbb, legegyszerűbb módján, mert az elmúlt sok éves folyamat eredményeképpen most már így a baráti beszélgetések alkalmával is többször mondjuk, hogy Zsolti, nem értjük. Tehát most már egy picit fogalmaz másképpen, hogy hogyan adnád át mondjuk nekem nagy szeretettel azt, hogy sejtszintű vitalitás, mert ez egy fontos mérőszám a ti munkásságotok során, és ebben köszönöm azt is, hogyha adsz egy helyzetképet, hogy ma mi a magyar valóság, tehát hogy hogyan is állunk, mert az biztos, hogy sokan érzik, hogy fáradtak, enerváltak, nem nincsenek erejük teljébe, tehát nem az a vitális, de mi van a hátterében ennek az egésznek? Ez egy nagyon sok összetevős folyamat. Ugye arról beszélünk, hogy minden sejt saját maga állítja elő az energiát önmaga működéséhez, amivel el tudja látni a saját specifikus feladatát. Tehát minden sejtnek van speciális feladata, amire úgymond létrejött, és ugye ezekből a sejtekből épülnek fel a szervek, a szervekből a szervrendszerek, és maga az egész szervezet. Na most több mint 50 trillió sejtünk működik összhangban, hogy életben legyünk, és egy sejtben attól függően, hogy mennyire bonyolult a működése, illetve az összetétele, másodpercenként 50-100 000 kémiai folyamat zajlik le. Ez racionális elmével fel sem. Tehát ezt így nem is lehet nagyon összeszorozni, mert olyan számok jönnek ki, hogy ez teljesen felfoghatatlan. Igen. Na most ugye ez óriási mennyiségű energiát igényel. És ugye alapvetően a központi idegrendszeri működésben kétféle energia felhasználási folyamat van. Az egyik az, amikor a szervezet energiát őriz meg és tárol, tehát feltölti úgymond a lemerült akkumulátorokat. Ez az úgynevezett trofotrof funkció. Kezdődik. És amikor pedig energiát ad le, hogy különböző funkciókat ellásson, és ennek következtében ugye életben legyünk, akkor pedig az ergotrof funkció. És a kettőnek az egyensúlya, ez kiemelten fontos. Na most az, hogy mennyire tud egy sejt kellőképpen energiát felszabadítani a saját maga működéséhez, az nagy részt ugye attól függ, hogy milyen életmódot folytatunk. Hiszen egy sejt eleve abból tud ugye felépülni, meg energiát nyerni, amit megeszünk.
tehát ugye a bevitt táplálékokból, amelyeket ugye az emésztőrendszeren keresztül lebont apró kis molekuláira, felszívódik, bekül a véráramba, a véráram útján eljut a sejtekhez, majd utána bejutva a sejtekbe elégnek és átalakulnak energiává. Ugye ez a mitokondriumban történik, az egy sejt szervecske, ami a sejt működéséhez szükséges energiának a 90%-át biztosítja. És attól függően, hogy kinek milyen ez az úgynevezett mitokondrionális aktivitása, dönti el azt, hogy ő mennyire lesz vitális sejtszinten. Na most erre nagyon sok minden hat. És akkor kezdjük a alvási szokásokkal. Tehát mindenkinek van egy belső biológiai órája, ez az úgynevezett cirkadián ritmus, amit különböző külső szinkronizáló tényezők befolyásolnak. Mint pedig? Mint például a napfény. De ezen kívül a Föld forgási sebesség, a Föld mágneses tere, a bolygók állása. Tehát ugye a környezetünkben, az élővilágban minden ritmikusan, minden dinamikusan, ritmikusan változik. És ennek tükrében természetesen ezek az energiák, ezek hatnak az emberre is. És van egy belső biológiai óránk, tehát ez már tudományosan alá van támasztva, hogy vannak úgynevezett óragének, amelyek csak bizonyos fázisokban nyilvánulnak meg, időintervallumokban, és ennek tükrében irányítják a belső szervek működését, hogy melyik stádiumban, melyik napszakban bizonyos szerv-szervrendszer aktívabb, bizonyos szerv-szervrendszer kevésbé aktív. És ugye alapvetően egy nappali lények vagyunk, tehát nem éjszaka vagyunk aktívak, hanem alapvetően nappal, és nagyon fontos az, hogy az alvásunkban legyen egy természetes ritmus. Tehát mi mindig azt szoktuk javasolni, mielőtt még bárkinek arról beszélünk, hogy a táplálkozását állítsuk be, hogy legyen az alvásában egy megfelelő kialakított pozitív szokásmechanizmus, tehát lehetőleg mindig ugyanabban az időben feküdjön le, persze nem óramű pontossággal, mint egy robot, de úgy nagyjából, és lehetőleg mindig ugyanabban az időben keljen fel, és soha ne az alvás időn spóroljon, hanem aludja ki azt a mennyiségű óraidőt, amire szüksége van a szervezetének az, hogy feltöltődjön. Nem véletlen, biztos, hogy ezzel kezdted az alvás fontosságával. Itt szerintem már ezen a ponton nézzük meg azt a praktikus részét is, ami emellett a nagyon hasznos megközelítés mellett ott van, mint lehetőség számunkra, hogy a szervezetünknek, ahogy mondtad, van egy alapműködése, amiben lehetnek bizonyos differenciák az egyének között, de tény az, hogy a szervezetünk kellően intelligens ahhoz, hogy jelezze, hogy mikor vagyunk fáradtak. De mi viszont becsaphatjuk ezt a laptop, a telefonok, a különböző hidegfényű dolgokkal, és így a melatonin termelődés az nem indul el, és akkor azt mondhatom, hogy én ilyen típus vagyok, vagy olyan típus vagyok, és ezért vagyok hajnal 3-ig ébren. De ezt majd te folytatod, csak azért mondom, mert ezeket annyiszor hallom én is, hogy én nem tudok elaludni, én nekem ez nem megy, és amellett, hogy van egyszer volt egy alvás szakértő hölgy, már itt beszélgető partnerem, és ő is definiálta azt, hogy igenis van különbség, mint ahogy te is szoktad mondani köztünk, hogy igenis van a bagoly meg a pacsirta típus. De ezek a radikális szélsőségek, amikor arról beszélünk, hogy valaki így éjszakákig virraszt, akkor ott azért érdemes megnézni, hogy milyen élettani szokásai vannak, hogy olvas-e inkább a helyet, hogy a telefonját nyomkodja, és a többi. Csak ezt azért vetettem fel, mert köszönöm, hogyha ebből az eszköztárból, ami neked igencsak széles a paletta, hogy praktikus tanácsokat is adsz ezen beszélgetés során, hogy mire figyeljünk oda, hogyan csináljuk, hogyan alakítsuk ki ez a teremtsd újra önmagad, ez hogyan valósulhasson meg a napi rutinunkban. Tényleg az első és legfontosabb az alvásnál ez a ritmikus beállítottság. A másik, amivel nagyon sokat lehet tenni annak érdekében, hogy a belső biológiai óránk jól működjön, az az, hogy ugye van az úgynevezett cirkadián ritmus, de azon belül vannak úgynevezett ultradián ritmus periódusok. Ez azt jelenti, hogy kutatók megállapították, hogy körülbelül másfél, de inkább két órás intervallumokban van egy felfutó ág, így a koncentrációs képességben az energiaszintben, aztán van egy lefutó ág. Tehát ez azt jelenti, magyarra lefordítva, hogyha bizonyos aktivitást végzünk, akkor utána másfél-két óránként érdemes mondjuk egy 15-20 perc pihenőt tartani. És ezt így végigvinni a napunk folyamán. Tehát ne várjuk el azt magunktól, hogy elkezdünk mondjuk 8-kor vagy 9-kor mondjuk dolgozni erős koncentrációval, és akkor végig toljuk az egész napot este 6-ig. Meg tudjuk csinálni, tehát ez nem kérdés, hogy ha akaraterőt bevetjük, akkor ez működik vagy nem működik, csak ezzel megerőszakoljuk saját magunkat, és az energiatartalékok teljes mértékben kimerülnek, és utána pedig a visszatöltés már sokkal-sokkal nehezebb lesz. És hogyha ezt rendszeres szokássá tesszük, hogy mindig teljes mértékben lemerítjük az akkumulátoronkat,
és kevésbé töltjük fel, és akkor még csak a pihenésről, meg az alvásról beszéltünk, akkor ez hosszú távon ezt az energia mérleget teljes mértékben fel fogja borítani. Ha ez még árnyaltabbá tesszük majd a lelki tényezőkkel, amikor a testlélek szelek hármasát érintjük, akkor szeretném, ha kitérnél arra, hogy tényleg mekkora különbség lehet a kimerültség és a fáradtság között, mert ugye van az, amikor az alvás hiánya, vagy a lelki harmónia hiánya, az mind a kettő látszólag azonos, de ellenkező okokra vezethető vissza. Abszolút, abszolút. Tehát, hogy amikor visszakanyarodva a kezdeti kérdéshez. Bocsi, kizökkentelek, csak annyira lelkes vagyok, úgy akarok ebből a rövid beszélgetésből minél többet a te segítségeddel kihozni, ezt nézd el nekem, kérlek, de csak maradj az eredeti keretnél, és folytasd, légy szíves. Tehát, hogy arról beszélünk, hogy sejtvitalitás, tehát ott az első és legfontosabb az alvás és a pihenésnek az egyensúly az aktivitáshoz képest. Aztán a második nagyon fontos dolog, de ezt így nehéz így sorrendbe rakni, inkább azt mondom, hogy amire tényleg fontos fókusz tenni és nagy hatást bír, az a táplálkozás. Tehát ugye a táplálkozásnál is alapvető szempont, hogy nem vagyunk egyformák, és itt ennek a hátterében van egy úgynevezett epigenetikai alkalmazkodás. Ez egy nagyon egyszerűen és röviden összefoglalva, hogy annyit jelent, hogy a kutatások szerint körülbelül 200 000 évvel ezelőtt Afrikából kiindulva népesítette be az emberiség a Földet, és ez egy hosszú népvándorlási folyamat volt. És a népvándorlási folyamat során az emberek különböző klímazónákban telepedtek le, és az eltérő klímazónáknál ugye más-más élelmi forrásokhoz jutottak hozzá könnyebben. És hát természetesen, hogy azt az élelmi forrás fogják választani, amihez könnyen hozzáférnek, nem azt, amihez ugye nehéz megküzdeni. Viszont így eltértek az eredeti táplálkozási szokásaiktól, amit őseik követtek, és ennek következtében a testüknek alkalmazkodnia kellett a megváltozott körülményekhez. Na most hála jó Istennek van egy olyan rugalmas beállítottságunk, ami ugye az epigenetikai hátterének köszönhető, hogy képes a szervezet alkalmazkodni, de olyan szinten, hogy megváltoztatja akár a gén kifejeződést is. És ennek következtében... Ez nagyon durva hangzik. Hát, de ez a túlélésünk egyik záloga. Tehát, hogy az ember az többszörösen nem statikus, hanem egy dinamikusan alkalmazkodó lény a megváltozott körülményekhez. Persze ennek ugye ára van, tehát akik tudtak ugye a megváltozott körülményekhez epigenetikailag alkalmazkodni, és ennek következtében a különböző belső egyensúlyt szabályozó rendszerében változások jöttek létre annak érdekében, hogy továbbra is a belső egyensúly fennmaradjon, azok túléltek, és ezeket a módosított epigenetikai mintázatokat tudták tovább örökíteni a következő nemzedéknek, és ugye nekik már ugye sokkal könnyebb dolguk volt, és így kialakult egy alkalmazkodás egy megváltozott körülményhez, ami ténylegesen a fiziológiai működésükben is érezhető volt. Tehát akkor ez akár jó pár generáción keresztül. Ez jó pár generáción keresztül zajlik, meg ugye zajlik a mai napig is. Tehát ugye ez most sincs másképpen. És hogyha megnézzük a hagyományosan élő népeknek a táplálkozási szokásait, akkor látszik, hogy ott éles különbség van abban, hogy például melyik azok a népcsoportok, akik inkább fehérjében, zsírban gazdagabban táplálkoznak, mondjuk nézzük az inuitokat, az eszkimókat, vagy nézzük például a kecsua indiánokat, ahol 90%-ban inkább vegetáriánus táplálkozást folytatnak, tehát teljesen más a két táplálkozási szokás, és nincsenek degeneratív elváltozások, nincsenek civilizációs betegségek, hanem köszönjük szépen, jól érzik magukat a bőrükben. Szóval, hogyha megnézzük így a hagyományosan élő népcsoportokat, akkor még ezek az éles különbségek így látszanak. Itt a modern civilizációban ugye ez azért nehéz, mert az emberiség, ahogy benépesítette a Földet, utána megkezdődött egy nagyon gyors népvándorlás olyan szinten, hogy legyőzte a távolságot, és onnantól kezdve már nem több száz, vagy több ezer, vagy tízezer év volt, mire bizonyos területet meg tudott hódítani, hanem elkezdtünk egymással keveredni. És így rengeteg módosított genetikai mintázat jött létre. De ezt egyébként számos kutatás igazolja vissza, hogy ezekben a fiziológiás működésekben eltérések vannak, és mindenki hordoz magában egy saját ősi kódot, aminek, hogyha összhangban éli az életét, illetve a táplálkozási szokásait, akkor tud magából a legtöbbet kihozni, mert akkor nem kell, hogy feleslegesen terhelje magát azzal, hogy még alkalmazkodjon is a megváltozott körülményekhez, mert ugye az alkalmazkodásnak mindig ára van. Mert egy megváltozott körülmény, akár hőmérséklet, akár táplálkozás, akár egyéb viszonyok, az stressz. És a stresszt ugye a szervezet próbál túl kompenzálni, hogyha ez sikerül neki és alkalmazkodik, akkor árat azt ugye fizet érte, de megtörténik a változás. Ha viszont nem, akkor ott van egy természetes szelekció.
És ugye most itt a mai modern világunkban rengeteg olyan negatív hatás ér minket, aminek következtében óriási terhelésnek vagyunk kitéve. Tehát itt jelen esetben rengeteg olyan dolog van, ami a megküzdési képességünkhöz óriási energiaigényt vesz el, annak érdekében, hogy ténylegesen a szervezet egészségesen tudjon túlélni. Most az étkezés vonatkozásában milyen lehetőséget vagy veszélyeket rejt mindez számunkra, mert itt most azt kezdted el levezetni, hogy hogyan alakult ki ez a folyamat, és most itt vagyunk az örvényben, tehát most itt van egy ilyen mix körülöttünk, hogy rengeteg teória dől meg egyik napról a másikra, jönnek az újak, jön a mainstream, jön az, hogy mostantól csak ez, de már jövőre megint más, hát még én fiatalkoromban emlékszem, hogy a tej életerő egészség, ma meg már ugye rengeteg tanulmány van erről, hogy csak azt ne, és akkor jön a laktózmentes, de valójában az is állati, de akkor a növényi, de abból meg a nem tudom. Tehát, hogy egy óriási útvesztő lett, és én azt szeretném, amennyire ezen beszélgetés keretei engedik, hogy ebbe próbálj légy szíves ilyen hüvelykúj szabályokat, vagy ilyen aranyszabály. Arra gondolok itt, hogy például amikor mi beszélgettünk erről még egy korábbi alkalommal, akkor mondtad, hogy mik azok, amik kerülendőek, mi az, ami a különbözőségtől függetlenül. Mm. Tehát, hogyha nem differenciálunk, nem megyünk le vertikálisan abba, hogy hányfajta típus lehet, igen, árnyalvadók, hanem hogy mi az, ami mint emberi lénynek abszolút kerüljük, és mi az, amire meg általánosságban érdemes odafigyelni, hogy arra, mint tápanyag szükségünk lehet. A legfontosabb fogalom, amit érdemes tisztába tenni, az az antitápanyagoknak a kérdésköre. Ugye az antitápanyag az olyan tápláléknak mondott élelmiszer, amit, hogyha megnézünk és mérlegre teszünk, hogy akár egy rövid távú fogyasztása tekintetében mennyi pozitív és mennyi negatív hatása van, akkor ez lényegesen a negatív hatás felé tendál. Tehát irritálja a beleket, gyulladásos folyamatokat indít el, elősegíti a daganatos betegségek kialakulását, az autoimmun folyamatokat felerősíti. Amiből az jócskán van. Hát manapság. Rengeteg. És ugye, ha tegyük hozzá, hogy ugye a második világháború után nagyon-nagyon az volt az élelmiszeripar kialakulásának és fejlődésének következtében a fő irány, hogy bőség legyen. Tömeggyártás. Tehát, hogy tömeggyártás. Tehát, hogy ezt a mennyiségű népet, akit ki kell szolgálni, el kell látni élelemmel, és inkább a mennyiségre mentek rá, nem pedig a minőségre. Tehát ugye régen alkalmazták például a vetésforgót, tehát most ilyet már ugye nincsen, helyett ott van a műtrágya, betszerek. Tehát, hogy rengeteg... Csak megerőszakolva az egész folyamat. Az egész meg van erőszakolva úgy, ahogy van. Tehát, hogy arról beszélgetünk, hogy elmegyünk a boltba, és ugye a boltok polcain 80%-ban olyan élelmiszerek találhatók, ami emberi fogyasztásra hosszú távon ténylegesen alkalmatlan lenne. Tehát nagyon nagy fokú tudatosságot kell beletenni annak érdekében, amikor arról beszélünk, hogy egyáltalán alapanyag kiválasztás. És akkor itt ragadnám meg a különbséget, hogy mi a különbség egy hagyományosan táplálkozó és egy tudatosan táplálkozó ember között. Ugye a hagyományosan táplálkozó embert nem annyira érdekli, vagy nem is, nincs is a tudatosságának azon a szintjén, hogy egyáltalán felfogja azt, hogy amit megeszik, abból épül fel a szervezete sejtszinten, és abból nyeri az energiát, hanem csak ösztön vezérli két dolog, az egyik az, hogy jól lakjon a poci, tehát hogy elmúljon az éhségérzet, a másik oldalon pedig annyi, hogy maga a gasztronómia élvezet, tehát a jó érzés az meglegyen, hogy de jó tettem. És ennyi, és pont. És nem számít, hogy az... Mert hogy van ezen túl más is? Na most egy tudatosan táplálkozónál pedig ugye fordított a bekötés, mert tudja azt, hogy abból épülnek fel a sejtek, amit megeszik, tudja azt, hogy abból tud energiát nyerni, és hogyha ő hosszú, minőségi és egészséges életet akar élni, akkor tudja azt, hogy meg kell válogatni azt, hogy mi az a táplálék, amit ténylegesen bevisz a szervezetébe, és először is azt nézi meg, hogy mit eszik, és miért, és mi van benne, és másodszorban csak az, hogy finom és jól lakjon. És ez egy nagyon árnyaltnyi különbség, de mégis óriási. Tehát onnantól kezdve, hogyha valaki elmegy mondjuk vásárolni egy közértbe, akkor nem az lesz, hogy jó, szép a csomagolás, meg rá van írva valami gusztusos felirat, meg egy jó fotó, meg esetleg ott az illata, és akkor leveszem a polcról, megeszem, mert ez milyen finom, hanem igenis megfordítja, és megnézi, hogy milyen összetevők vannak benne. És megtanulja, hogy legalább mik azok az alapok, amiket mindenképpen érdemes kiiktatni. Mielőtt belemegyünk konkrétan itt az antitápanyagokba, én azért szeretném, hogyha tehát a valóság az a horrorfilmhez közelebb áll, mint a vígjátékhoz, azért ezt lássuk be. Mégse az legyen, hogy mondjuk a, hogy hívják, ortorexia? Vagy mi ennek a neve? Anorexia.
Nem, az amikor valaki... Ja, ortorexia. Igen. Ortorexia, igen. Tehát amikor már valaki meg túlzottan csak azt analizálja, és elmegy az inga másik végére, tehát hogy azért szeretném, Zsolti, hogyha abban segítenél, hogy a jelen körülmények között, tehát te, Encivel elképesztő példát mutattok arra, hogy ezt milyen hitelesen lehet csinálni. Én azt gondolom, hogy ez a legtöbbünknek egy hatalmas ugrás. Én az előbb azért csináltam belőle vécét, hogy miért, hát van más is, mert én valahol magamat a kettő között látom, és én abban szeretnék segíteni, hogyha mondjuk végignézzük most az antitápanyagokat, és tényleg nem véletlenül mondta azt, és szerintem sajnos nagy az igazságtartalma, hogy a polcokon lévő élelmiszerek legalább 80%-a tartósan nem szabadna, hogy fogyasztásra kerüljön, de most itt tartunk, de akkor nekünk az a feladatunk, hogy azt a 20%-ot belőjük az alapján, ahogy mik azok, amik kerülendők. Ugye itt köszönöm, hogyha felsorod akkor az antitápanyagokat, és akkor megnézzük még azt, hogy mik azok azok a fő vezérlő elvek, ami alapján ebbe az útvesztőbe, vagy a dzsungelben nagyjából megtaláljuk a helyünket. Egyszerű a kérdés egyébként. Tehát minden olyan élelmiszert érdemes kerülni, ami feldolgozott. Na most ezen belül azért vannak taposóaknák, amit még jobban érdemes odafigyelni, hogy lehetőleg ne tartalmazzon az adott élelmiszer. Ugye nem mindig tudunk elkerülni azt, hogy feldolgozott élelmiszert ne fogyasszunk. Tehát ami ne legyen benne feltétlenül, az a finomított cukor, finomított fehérliszt, fehérrizs, koffein, alkohol, lehetőleg minél alacsonyabb legyen a glutén tartalma, állati eredetű tej és tejtermék, ízfokozó tartósítószer, adalékanyag, magas fitinsav tartalmú gabonafélék, hüvelyesek, amelyek megkötik az ásványokat és nem engedik felszívódni, illetve amire nagyon-nagyon fontos figyelni, és itt nagyon könnyű elcsúszni ebbe a dologba, az omega 3-6 zsírsav aránybevitel. Bocsánat, mielőtt kifejted ezt, mert ez szerintem nagyon fontos dolog, azért azt mondanám, hogy lehet, hogy óvatosan fogalmaztál a 80%-kal, hogy ezt felsoroltad, hogy megnéznénk tényleg a polcokon, hogy az előbb említettek közül melyikben találhatóak meg ezek az összetevők, nem tudom, hogy mennyi dolog maradna, de hagylak tovább, zárulja bezárva itt az omega 3-6-nak a kifejtésére, mert ez tényleg nekem is egy olyan hatalmas heuréka volt, amikor azt mondom, hogy most nem mindegy, hogy 3 vagy 6, vagy, tehát hogy az arány, annak nem tulajdonítottam különösebben jelentőséget, úgyhogy figyellek. Figyelünk. Szóval ennek óriási jelentősége van, mert omega 6 zsírsavat nagyon-nagyon könnyű bevinni. Nagyon sok magfélében benne van, csirkehúsban benne van, tehát nagyon sok könnyű hozzájutni az omega 6 zsírsavhoz. Az omega 3-hoz pedig ugye jóval kevesebb lehetőség van, ugye ez főleg a tengeri állati forrásokban található, halakban, tengergyümölcsében, és ott sem mindegy, hogy milyen minőségű. Tehát, hogyha már egy hal mondjuk tenyésztett, akkor ugye nem fogja tartalmazni azt a mennyiségű maga 3 zsírsavat a szervezete, mint hogyha normál körülmények között természetes módon szaporodott volna, illetve nőtt volna fel. Tehát, és ezzel ugye az a probléma, hogyha túl sok omega-6-ot viszünk be, akkor a szervezetünkben gyulladásos folyamatokat indukálunk, mert az omega-3 zsírsavakból, meg az omega zsírsavakból is a szervezet különböző anyagokat hoz létre. És az omega-3-ból keletkezett, úgy, csúnya szóval eikozanoidok, ezek ilyen hormonhatású zsírmolekulák, ezek gyulladás csökkentő hatást indukálnak, míg az omega-6 az pedig gyulladást kelt. És hogyha ezt a kettőt nincsen arányban, akkor egy krónikus gyulladás fog létrejönni a szervezetben sejtszinten. Ráadásul ugye a sejthártyának a felépítésében is óriási szerepe van az omega 3 zsírsavnak, és ugye a sejthártya, ami minden sejtet körbevesz, az egy kettős membrán szerkezetből álló félig áteresztő hártya, ami biztosítja a sejten kívüli tér meg a sejten belül tér közti kommunikációt. És hogyha a sejthártyának az integritása sérül, akkor onnantól kezdve a sejtanyagcsere folyamatok sem lesznek optimálisan végrehajthatóak. Tehát az információ áramlás, ami effektív az egész sejt működését befolyásolja, az nem lesz megfelelő. Egész konkrétan mit jelent mondjuk az omega 6, mi az, amiben a leginkább fellelhető, vagy milyen típusú ételekben leginkább fellelhető, mi az, ami kerülendő ezáltal? Például nagyon magas az omega zsírsav tartalma a mandulának, a mogyorónak, a pisztáciának, de ide tartozik egyébként a csirke bőr is például. Aztán de ezekből azért nem eszünk tömegesen, nem? És akkor mindjárt mondom tovább, étolaj. Tehát minden, ami étolajban sül, azon túlmenően, hogy transzsír lesz belőle, még az omega-6 zsírsav tartalma is magas lesz. Tehát innentől kezdve nagyon-nagyon könnyű hozzájutni. Zsolti, azért annál
sok jobb ételt nehéz elképzelni vasárnapi ebéd mellé, mint egy napraforgó olajban sült fehérplézis rántott hús. Tehát, hogy így most arra gondolok, hogy ezen végigmegyünk, és megnézzük azt, hogy mennyi a glutén tartalma, akkor itt van a tranzsír, az omega-6, és akkor azt mondom, hogy jó, akkor ebben nem etek semmit. Akkor megennék hozzá egy tejfölös uborkasalátát. Igen, de a tejföl az nem jó rá. Az uborkasalátában ne legyen cukor. Tehát, hogy ezeket mindegyiket végignézem, itt van, itt ütközik ki szerintem az, amit mondtál, hogy a tudatosság milyen sokat jelent, mert én is törekszem arra, hogyha mondjuk rántott húst eszek, akkor az gluténmentes panírban készüljön, vagy más zsíradékban. Meg lehet csinálni, csak a tudatosságra most azért hoztam egy példát, hogy azért szeretném, hogyha maradnánk olyan keretek között, ami így első érintése. Én jártam veled edzeni, és te azért mondom, hogy veled, mert én azt hittem, hogy hozzád járok, de te mondtad, hogy nem, te velem jöttél edzeni, és én engem mindig újra kellett éleszteni az edzés végén, mert te karatemesterként 30-valahány éve edzel, meditálsz, hihetetlen kondícióban vagy, én megkezdtem néhány éve, és bizony nagyon messze volt az én szintem. Tehát, hogy ugyanúgy a tudatosság vagy az étkezés szempontjából is, ha megengeded és barátként fogadott tőlem, akkor néha azért próbállak ezen beszélgetés keretein belül visszarántani, hogy olyan keretet adjunk, ami nem horrorfilmként marad az emberek fejében, hogy hát figyelj, ezeket úgy se tudom tartani, akkor én megeszem azt a kirántott húst úgy, ahogy volt, hanem hogy valami olyan elképzelhetően tartható keretet mutassunk, ami megugorható, mint mondjuk egy edzés vagy egy váltás szempontjából. Ami legfontosabbnak tartok, az a fokozatosság elve, és itt a Kaizen hoznám be. Ugye a Kaizent azt a második világháború után a japán gazdaságban alkalmaztak. Egyébként érdekes módon amerikaiak, csak a japánok fejlesztették tovább, aminek pontosan az volt a lényege, hogy folyamatosan apró lépésekkel változtatni a szokásokon, és mindig jobbá tenni a dolgokat. Na most, hogyha az ember kap egy listát, hogy ott vannak az antitápanyagok felsorolva, akkor érdemes megnézni, hogy mi az az első, amit kiválasztok, és akkor azt a következő mondjuk 2-3-4 hétben igyekszem csökkenteni az étrendembe. És amikor már ez jól ment, mondjuk mert 4 héten keresztül sikerült kiiktatnom, és nem csak kiiktatni, tehát ugye ez itt nagyon fontos, hanem mondjuk megfelelő dologgal helyettesíteni. Mert hogyha mindent kiiktatunk, akkor végén nem marad semmi. Igen. Tehát mindennek megvan az okos alternatívája. Tehát hogyha lecseréltem mondjuk azt, tehát, hogy lecseréltem például a gluténes gabonaféléket mondjuk gluténmentes gabonafélékre, vagy lecseréltem a gluténes gabonaféléket kovászolt termékekre, mert a kovászolás az egy fermentációs eljárás során lebontja a gluténfehérjét, sőt, még prebiotikumot is csinál. Tehát a kovászolt kenyér az kovászol, jó? Hát, hogyha jól van megcsinálva, akkor igen. Tehát, hogy a hosszan érlelt kovásszal teljes mértékben megkovászolt kenyérről beszélünk, hát őseink tudták ezt. Nem véletlenül alkalmazták, annak nagyon sok pozitív élettani hatása van, és még finom is. Plusz nem is megy olyan hamar tönkre a kenyér. Tehát azért mindennek megvan az alternatívája, és lehet jókat enni, lehet finomakat enni, csak okosan. Tehát érdemes csinálni egy listát, hogy akkor ez az első lépés, hogy ezt megváltoztatom. Ha ez 4-6 héten keresztül jól működik, és már kezd szokásommá válni, akkor utána mi a következő lépés? Akkor ezt is megváltoztatom. Megint elmegy a 4-6 hét, és hogyha nem sikerül 4-6 hétben ezt megtartani, akkor nem megyek addig tovább, hanem több időt adok neki, amíg ténylegesen ezt nem sikerül megváltoztatnom magamban. Bocsát, én még azt tenném hozzá, ami nekem a változás során nagyon sokat segített. Én most nézegettem néhány évvel ezelőtti képeimet, és örömmel konstatálom, nagyon nagy változások. Beérik ez a folyamat, hogy hagytál egy kis mozgásteret azért, Zsolti, mert te spártai vagy, te most már azért árnyaltabb vagy te is, de főleg néhány évvel ezelőtt te ebben nincs pardon. És amikor nekem viszont beszélgettünk erről, és úgymond felmentettél abban, hogy ha egy 80-20-as arányt hozok, tehát hogyha még 80%-ban odafigyelek ezekre, és 20%-ban nem sikerül, akkor az teljesen rendben van. Fordítva már kevésbé eredményes, hogyha még csak 20%-ban sikerül tartanom ezeket a dolgokat, 80%-ban nem. Már az is egy lépés, tehát már az is nagyon jó, csak én azt tapasztaltam magamon, és most egy kicsit a velünk lévők szemszögéből szeretném ezt megosztani, mint személyes tapasztalást, hogy amikor erre az egészre még az önmarcangolás is rájön, hogy már onnantól kezdve, hogy hát a Szántai Zsolti elmondta, hogy kéne csinálnom, és én mégse vagyok erre képes, akkor ez meg még rosszabb irányba viszi az egészet. Abszolút, abszolút, és ez pont eszembe is jutott, hogy amikor hozzánk valaki eljön mondjuk egy táplálkozási tanácsadásra, és személyre szabottan beállítjuk a epigenetikai sajátosságnak megfelelően az útmutatásokat, megkapja az élelmiszerlistát, megkapja azt, hogy milyen
tápanyagarányban érdemes fogyasztani a fehérjéket, zsírokat, szénhidrátokat egy étkezésen belül, megkapja azt, hogy mi az optimális ritmus, mennyiség, étrend kiegészítők, tehát tényleg átozzáig megkap minden útmutatást, amit csak el lehet képzelni személyre szabottan. És mindig úgy szoktam elengedni a klienseket, hogy ez most egy térkép, ami el tud vinni A-ból B-be, de ezt az egészet engedd el. És nehogy görcsösen ragaszkodjál, és nehogy bűntudatot keltsél, hogyha mellé eszel, vagy nem úgy eszel, mint ami le van írva, mert akkor tényleg azzal sokkal rosszabb lesz. És ugye itt jön be a nocebo meg a placebónak a kérdésköre. Ugye a sejtjeink felszínén vannak különböző receptorok, amivel a sejt érzékeli a külső környezetéből érkező jeleket. Ezek az úgynevezett környezeti jelek. Na most ezeken a receptoroknak a típusán vannak úgynevezett bioelektromos receptorok, meg vannak kémiai receptorok, amelyek a molekulákat képesek érzékelni. Na most a gondolatainknak és az érzelmeinknek ugye mind kémiai, mind bioelektromos hatása is van a receptoroknak a affinitására, érzékenységére, és hogyha valamit bűntudattal eszünk meg, mert tudjuk azt, hogy azt valahonnan hallottuk, vagy olvastuk, vagy láttuk, vagy egyéb szempontból, hogy az nem jó, és... Nehogyisten hízlal is. És még hízlal is, meg ez lesz a bajom, meg az lesz a bajom tőle, meg megmondták, hogyha így eszem, akkor meg fogok tőle betegedni. Ez lesz a következménye. Ez lesz a következménye. Akkor azzal olyan környezetet teremtünk a sejteknek, és olyan gényeknek a kifejeződését kezdjük el kódolni epigenetikai szinten, ami ténylegesen megteremti a betegséget. Önbetegségi jóslattá válik, mondták. És de ez szó szerint, tehát hogy ez nem csak egy ilyen hiedelem szintén működő történet, hanem ez be van bizonyítva tudományosan. Ráadásul a sejteken lévő bioelektromos receptoroknak az érzékenysége százszor erősebb, mint a kémiai. Tehát ezért van az, hogy például vannak olyan sámánok, olyan guruk, akik úgy tesztelik a tudatosságuk szintjét, hogy halálos mérget isznak, de közben tudatilag felülírják annak negatív hatását, és túlélik. Na most ezt nem tajánlom senkinek, csak ebből annyit levonva, hogyha már valamit az ember bűntudattal eszik meg, és eleve ugye tényleg rossz antitápanyagot mondjuk fogyasztott, és még azt bűntudattal is eszi meg, akkor azzal százszorosára felerősíti annak a negatív hatásait. Szorzatként gondolom. Szorzatként, mint hogyha azt mondom, hogy oké, én ezt most tudatilag felülírom, és tudom azt, hogy amit megfogyasztottam abból a szervezetem, csak az fogja felszívni, ami neki megfelelő és hasznosul, a többit pedig tökéletesen ki tudom választani. A helyzet az, hogy a mostani beszélgetésünk a végéhez közeledik. Én... azt szeretném kérni tőled, hogy ha még az alváshoz, vagy az étkezéshez van olyan gondolat, amit szívesen hozzátennél, akkor arra megkérlek, hogy mondd el nekünk, és azt javaslom, hogy gyere vissza inkább egy következő beszélgetésre, ahol tudjuk a további területeket érinteni, amik lehetnek a... Ugye beszéltünk arról, úgy kezdtük az egészet, hogy a sejtvitalitást hogyan tudjuk minél magasabb Igen. szintre felhozni. Igen. És ugye beszéltünk az alvásról, beszéltünk a táplálkozásról. Eddig jutottunk most, igen. Fizikai aktivitás, aha. Légzés, gondolatok és érzelmek, illetve a külső környezetből származó olyan hatások, amire kevésbé van befolyásunk. De ezekben mind-mind azért van lehetőség, amit a saját hatókörünkön belül tudunk azért kezelni. Tehát nagyon sok mindent meg tudunk tenni annak érdekében, hogy egy olyan környezetet teremtsünk magunknak, illetve ugye ezen belül ugye a sejtjeinknek, ami kellőképpen biztosítja azt, hogy magas legyen a vitalitásunk, ideálisan jól működjünk sejtszinten, ezáltal ajándék legyen az egészség, illetve egy hosszú életminőség. Én azt javaslom, hogy akkor ezt egy következő beszélgetés során nyissuk meg ezeket a további területeket, illetve itt a tőletek meg szívesen veszük azt, hogy a kommentben ehhez az első két területhez kapcsolódóan is írtok kérdéseket, mert akkor Zsolti, hogyha visszajön, akkor azokra is fog tudni reagálni, tehát legyen szó a pihenésről, alvásról, vagy akár az étkezés kapcsolatosan eddig elhangzott gondolatokat, területeket érintően, hogy mi az, ami kihívást jelent nektek, mi az, amiben szívesen hallanátok még a Zsolti gondolatait. Egyébként is javaslom, hogy iratkozzatok fel a csatornára, és akkor értesítést kaptok a beszélgetés következő részéről is. Egyelőre köszönjük a figyelmeteket, Zsolti, neked pedig köszönjük, hogy itt voltál velünk, akkor visszavárunk. Én köszönöm a lehetőséget. Köszönjük.